Kezdjük akkor az első és legfontosabb dologgal, az ütőfogással, vagy angolul a grippel. Ez dönti el igazából azt, hogy mennyire lesz jó a technikánk. Hogyha ez nem stimmel, akkor hiába csináljuk jól magát az ütést, akkor sem lesz jó. Tehát az ütőfogásnál arra kell törekedni, hogy az ütőnek, itt a nyelének a bal szélének kellene ide a két ujjunk közé bejönni, ami egy V alakot formál, pont a két ujj közé jön be, és úgy tegyük rá az ujjainkat a gripre, mint hogyha valakivel kezet fognánk. Jó, nem marokra fogjuk az ütőt, hanem terítsük szét megfelelően az ujjainkat, és ne fogjuk meg túl szorosan az ütőt. Hogy látjátok, akkor nem pont a tenyerem közepén van az ütő, nem marokra fogom, hanem kicsit inkább ide az ujjakhoz simul hozzá. A mutató ujj legyen legfölül, ez adja meg igazából a kontrollát az ütésnek, így tudjuk az ütőfejét leginkább kontrollálni. A csuklótartás a másik legfontosabb, sose lógjon lefele az ütőnk, és ne is legyen túl feszítve hátra, mert ez egy túl görcsös, túl merev mozdulathoz vezethet, hanem alkarból azért legyen megfeszítve az ütőtartás, a csukló legyen merev, de ne mozogjon se lefele, se fölfele túlságosan. Ez a lényeg, hogy meg legyen tartva, az ujjak pedig megfelelően legyenek szétterítve, ez az ütőfogása tökéletes. Annyiban eltér a tenyeres meg a fonák, hogy egy picit a csuklótartásunkon annyit változtatunk, hogy az ütőfej nyitva legyen, a nyitott állást azt annak nevezzük, amikor a labdát egy egészen enyhén megnyessük. Ez tenyeresnél azt eredményez, hogy egészen minimálisan eldöntjük a csuklónkat errefelé, fonáknál pedig ebbe az irányba. Ezzel tudjuk elérni azt, hogy fonák is enyhén meg legyen nyesve, és a tenyeres is, annélkül, hogy magát a grippet változtatnunk kelljen, mert erre squashban nincsen idő.